Meg szoktam kérdezni, amikor egyháztörténeti előadás van, hogy ki mennyire szereti a történelmet. Most már benne vagyunk így a sodrásban, megmerem kérdezni. Tehát, hogy most már mindenki szereti a történelmet, egy ilyen laza fejbólintással. Van, aki nagyon rázza a fejét, és természetesen egy baptista eseményen vannak tartózkodók. Tehát, hogy látom, hogy vannak tartózkodók is, de egy szintén rendkívül izgalmas előadás következik. David Bebbington professzor úr fog előadást tartani az anabaptizmus történelmi perspektívában címmel. Hallgassuk is az ő előadását. Ladies and gentlemen, I thank you very much from the bottom of my heart for the invitation to come to speak at this important occasion. Hölgyeim és uraim, a szívem mélyéből szeretnék köszönetet mondani ezért a lehetőségért, hogy előadást tartsak itt ma. I am seeing the Danube for the first time ever. És hogy alkalmat kaptam arra, hogy a Dunát is megláthassam életemben először most. My subject today is the reputation of the Anabaptists over the centuries. Mai előadásom címe az anabaptisták híre az évszázadok során. The Anabaptist movement, though united in its practice of believers' baptism, was a diverse phenomenon. Az anabaptista mozgalom jól lehet egységesítette azt a hívő keresztség gyakorlata, sokszínű jelenség volt. It has been established during the last half century that it had distinct origins and contrasting characteristics in different lands. Switzerland, in South Germany, and in the Netherlands with North Germany. Az utóbbi fél évszázadban megállapítást nyert, hogy különböző országokban, Svájcban, Dél-Németországban, illetve Hollandiában, Észak-Németországgal együtt, eltérő eredettel és egymásétól különböző jellegzetességekkel rendelkezett. Anabaptists were found in regions further east, including in Moravia and Hungary, and eventually in Prussian Poland and Tsarist Russia. Ezen kívül előfordultak anabaptisták ezen országoktól keletebbre fekvő területeken, ideértve Morvaországot és Magyarországot, később porosz Lengyelországot és a cári Oroszországot is. Some sought refuge by crossing the Atlantic Ocean to settle in North America. Némelyek közülük átkeltek az Atlanti-óceánon és Észak-Amerikában leltek menedéket. There was therefore enormous variation over space and time. Így térben és időben hatalmas különbségek mutatkoztak. Inevitably, the attitude of outsiders to the movement differed according to where and when they were expressing their opinions. A kívülállók hozzáállása a mozgalomhoz értelemszerűen más és más volt annak függvényében, hogy mikor és hol nyilvánítottak véleményt az anabaptistákról. This study of its reputation amongst others will examine in turn the periods of the movement's existence, the 16th century, 17th and 18th centuries, the 19th and 20th centuries, and the recent past, while drawing on evidence from many parts of Europe and North America. Ebben az anabaptistáknak a kívülállók közötti hírével foglalkozó tanulmányban sorban megvizsgáljuk a mozgalom fennállásának különböző korszakait, a 16., a 17. és 18., a 19. és a 20. századot, valamint a közelmúltat. Ennek során Európa és Észak-Amerika sok részéről származó bizonyítékokra támaszkodunk. It will show how the balance of opinions swung over time from general condemnation to warm appreciation. Bemutatjuk, hogy az anabaptisták értékelése összességében hogyan változott idővel az általános elítéléstől a meleg nagyrabecsülésre. During the 16th century, there was widespread and fervent hostility to the Anabaptists. A 16. században az anabaptistákat széles körben elterjedt, heves ellenségesség vette körül. The first set of reasons for the fierce antagonism was theological. Az antagonizmus kezdeti okai teológiai jellegűek voltak. The other Christians of Western Europe were unanimous in repudiating the movement's practice of believers' baptism for the sake of defending the baptism of infants.
Nyugat-Európában a többi keresztény a gyermekkeresztség védelmében egyhangulag elutasította a mozgalom által gyakorolt hívő keresztséget. Anabaptists might claim that babies are incapable of understanding the faith and so unsuitable for baptism, but by contrast, Martin Luther contended that infant baptism went back to the time of the apostles. Hiába mondták az anabaptisták, hogy az újszülöttek nem képesek a hitet megérteni, és ezért alkalmatlanok a keresztségre, Luther Márton azzal érvelt, hogy a gyermekkeresztség gyakorlata egészen az apostolok idejére nyúlik vissza. In a tract of 1528, he deployed a host of ingenious arguments for his view, including that the unborn John the Baptist leapt in his mother's womb, and so even a fetus was capable of faith. Egy 1528-ban írt traktátusában egy halom eredeti érvet sorakoztat fel nézete alátámasztására, közöttük például azt, hogy megszületése előtt keresztelő János megmozdult anyja méhében, amiből azt a következtetést vonta le, hogy még egy magzat is képes hinni. Roman Catholics shared Luther's outright opposition to the Anabaptists. Luthernek az anabaptistákkal szembeni határozott szembenállásában osztoztak a római katolikusok is. One of their German theologians, Johann Fabri, asserted that refusing baptism to infants was the equivalent of sacrificing children to the devil. Egyik német teológusok, Johann Fabri szerint a keresztség megtagadása az újszülöttektől egyenértékű az ördögnek való feláldozásukkal. The Reformed joined in the chorus of censure by holding that, as they claimed in a Friesland disputation of 1596, the shameful and terrible errors of the Anabaptists overthrow the foundations of eternal salvation. A reformátusok is csatlakoztak az anabaptistákat elítélő kórusához. Az 1596-os Frieslandi vitában leszögezték, hogy szerintük az anabaptisták szégyenletes és rettenetes hibája felborítja az örök üdvösség alapját. The alleged errors went beyond the rejection of infant baptism to a false Christology. Az anabaptisták kifogásolt tévtanai nem merültek ki az újszülött keresztség tagadásában, hanem téves krisztológiát is magukban foglaltak szerintük. The Dutch Anabaptists generally followed Melchior Hoffman in holding that Christ's flesh was derived not from his mother Mary, but directly from heaven. A holland anabaptisták követték Melchior Hoffman tanítását, mely szerint Krisztus teste nem édesanyjától, Máriától származott, hanem közvetlenül a mennyből. That, according to the Orthodox, was to undermine the incarnation. Az igaz hitűek szerint ez aláássa a testélételt. This was the first reason why in 1575 the Bishop of London condemned some Flemish Anabaptists who had arrived in England. Ez volt az első ok, ami miatt London püspöke 1575-ben elítélt néhány Angliába érkező flamand anabaptistát. Forthright resistance to the faith and practice of the Anabaptists on theological grounds was normal in 16th century Europe. Az anabaptisták hitének és gyakorlatának teológiai okokból történő nyílt elutasítása általános volt a 16. századi Európában. So was opposition to them for social reasons. Ugyanez mondható el a társadalmi okokból történő elutasításukról is. The continent had come to accept that religion was the supreme bond of society, uniting all ranks in a common profession of faith. Európában elfogadottá vált az a nézet, mely szerint a vallás a társadalom egészét összetartó legfontosabb kötelék, amely mindenféle rendű és rangú embert összeköt a hit közös megvallásában. The Anabaptists now challenged that unity. Az anabaptisták viszont kétségbe vonták ezt az egységet. Only those who accepted believers' baptism composed the true church. Az igazi egyház szerintük csak azokból áll, akik elfogadták a hívők keresztségét. Which repudiated the values of the community at large. Ezzel szembe mentek a közös össztársadalmi értékekkel. Each church believed in maintaining separation from the world
by corporate enforcement of discipline, placing those who lapsed from Christian standards under the ban. Minden gyülekezetük törekedett a világtól való elkülönülés fenntartására, a gyülekezeti fegyelem közösségi érvényesítésével a keresztény normák ellen vétőket kizárással sújtották. Members of families were not allowed to live with those who had been put under the ban, and so this practice of shunning broke up families. Családtagjaik nem élhettek együtt a kizártakkal, így ez a gyakorlat családok szétszakítását eredményezte. Theodore Beza, Calvin's successor as the spiritual guide of Geneva, came to believe that Anabaptists condemned legitimate marriages altogether. Theodore Beza, aki Calvin utódjaként volt Genf lelkivezetője, arra a meggyőződésre jutott, hogy az anabaptisták mindenestől elítélik a törvényes házasság intézményét. Many others scented a whiff of scandal about the movement. Sokan mások botrányszagot éreztek a mozgalom házatáján. As early as 1533, Sir Thomas More, until the previous year the Lord Chancellor of England, supposed that Anabaptists held that all women ought to be common to all men. Sir Thomas More, aki az azt megelőző évig Anglia Lord kancellárja volt, már 1553-ban azt feltételezte, hogy az anabaptisták álláspontja szerint minden nőnek valamennyi férfi közös tulajdonának kell lennie. Because some Anabaptist women did break with traditional gender roles, even preaching on street corners, the charge of social subversion carried weight. Néhány anabaptista nő ténylegesen áthágta a hagyományos nemi szerepkörök korlátait, akár még prédikáltak is az utcasarkokon. Ez nyomatékot adott az antibaptisták ellen hangoztatott vádnak, miszerint társadalmi felforgató tevékenységet folytatnak. Although most female Anabaptists played similar parts in marriage to women in the ranks of their critics, the movement suffered from appearing to cause the disintegration of the customary social order. Noha az anabaptista nők zöme a kritikusaik soraiban levőkéhez hasonló szerepet játszott a házasságban, a mozgalomnak nagy kárt okozott annak a látszata, hogy a szokásos társadalmi rend szétbomlasztását okozza. There was also an economic critique of the Anabaptists. Gazdasági alapon is érte kritika az anabaptistákat. Early modern Christians at large believed in private property as the basis of collective organization. A korai modern keresztények összességében úgy vélték, hogy a magántulajdon a közösségi szerveződés alapja. Some of the first Anabaptists in Switzerland, however, decided to follow the example of the believers who, according to the book of Acts, possessed everything in common. Az első svájci anabaptisták között azonban akadtak néhányan, akik úgy határoztak, hogy azoknak a hívőknek a példáját követik, akiknek az apostolok cselekedeteiről szóló könyv szerint mindenük közös volt. At Zolliken, in the canton of Zurich, they went so far as to break the locks of their doors, chests and cellars to show that members of other families were welcome to take whatever they wanted. Ők a Zürich kantonban levő Zollikonban egészen odáig elmentek, hogy ajtójaikról, szekrényeikről és pinceajtóikról leverték a lakatokat, ezzel azt jelezve, hogy más családok tagjai elvihetnek tőlük bármit, amire szükségük van. This eruption of popular communal ownership seemed outrageous. A populáris vagyonközösség ezen megjelenése felháborodást váltott ki. In 1527, an imperial decree proclaimed that all who practiced the community of goods should suffer beheading. 1527-ben egy császári dekrétum halálbüntetés terhe mellett megtiltotta a vagyonközösség gyakorlását. A year later, the Lutheran theologian Melanchthon denounced the Anabaptists for experimenting with common ownership, suggesting that, like Plato, they believed in imposing the principle on the whole of society. Egy évvel később az evangélikus teológus Melanchthon éles kritikával illette az anabaptistákat, ami azért, mert a vagyonközösséggel kísérleteznek, és azt sugallta, hogy Plátóhoz hasonlóan ezt az elvet
a társadalom egészére nézve kötelezővé akarják tenni. Most Anabaptists dropped their radical communal policies after a short while, though partly because of Melanchthon's attack on them was frequently republished, they were long suspected of rejecting private property. A legtöbb anabaptista kis idő múlva felhagyott ezzel a radikális tulajdonviszonnyal, de ennek ellenére, részben annak köszönhetően, hogy Melanchthon ellenük irányuló támadóiratát többször újra kiadták, hosszú időn át ét az a gyanú, hogy az anabaptisták elutasítják a magántulajdont. When they adopted mutual aid rather than more drastic types of economic reform, their continuing dedication to helping each other rather than non-members could arouse resentment. Amikor pedig a gazdasági reform drasztikusabb formái helyett a kölcsönös segítség módszerét fogadták el, az adott okot neheztelésre, hogy egymás megsegítésére összpontosítottak a saját tagságukon kívüliek támogatásának rovására. Furthermore, those who gathered in Moravia, the Hutterites, redoubled their commitment to communal organization. Ezen kívül azok, akik Morvaországban gyűltek össze, a huteriták vagy habánok, megerősítették a kommunisztikus közösségi élet melletti elkötelezettségüket, a practice which attracted loud condemnation as contrary to nature. Amelyet annak természet ellenességére való hivatkozással heves kritikával illettek mások. The reordering of economic life was a further reason for the denunciation of the Anabaptists. Tehát a gazdasági élet átrendezése további okot szolgáltatott az anabaptisták elítélésére. Even more serious in the eyes of contemporaries was the political threat posed by the movement. Kortársaik szemében még ennél is nagyobb súllyal esett a latba a mozgalom jelentette politikai veszély. Luther and Calvin relied on the secular authorities, whether Lutheran princes or reformed municipalities, to advance the process of reformation. Luther és Calvin a reformáció folyamatának előbrevitelében a világi hatóságra támaszkodott, legyenek azok az evangélikus fejedelmek, vagy a református városi vezetőségek. The Anabaptists, however, renounced the use of force, even in the cause of truth. Az anabaptisták ezzel szemben lemondtak az erőszak alkalmazásáról, még az igazság ügyéért történő alkalmazásáról is. Government, they held, must not compel submission to the rules of the church. Az ő álláspontjaik szerint a világi hatóságnak nem szabad kierőltetniük azt, hogy az emberek egyházi rendelkezéseknek engedelmeskedjenek. One of the earliest Anabaptists in Zurich, who was put on trial in 1525, was resolute that no Christian strikes with the sword, nor does he resist evil. A korai anabaptisták egyike, akit 1525-ben Zürichben bíróság elé állítottak, elszántan kiállt amellett, hogy a keresztény ember nem csap oda a karddal és nem áll ellene a gonosznak. Consequently, believers should not fight at the behest of the civil authorities. Ennek megfelelően a hívő ne harcoljon a világi hatóság parancsára. The notion that rulers could be disobeyed if they required military service was alarming to the early modern mind. Az az elképzelés, hogy a katonai szolgálatot követelő uralkodónak ellene lehet szegülni, ijesztő volt a modern gondolkozású embernek abban a korban. The further teaching of most Anabaptists that true Christians should not themselves hold civil office was equally anathema. Hasonlóan anatéma volt az a legtöbb baptista által elfogadott tanítás is, mely szerint a valódi keresztjének maguk ne töltsenek be állami tisztséget. And the Anabaptist refusal to take oaths would make the justice system unworkable. Emellett az, hogy az anabaptisták megtagadják az eskütételt, működésképtelenné tenné az igazságszolgáltatást. The movement seemed utterly subversive. A mozgalom tehát véglegesen felforgató jellegűnek tűnt. When in 1534-35 a faction of Anabaptists, inspired by apocalyptic expectations, seized control of the town of Münster in Westphalia, the outbreak appeared to confirm the worst fears of opponents of the movement.
Amikor aztán 1534-35-ben egy apokaliptikus várakozásoktól vezérelt anabaptista frakció a westfáliai Münsterben magához ragadta a város irányítását, a felkelés megerősítette a mozgalom ellenzőinek legrosszabb félelmét. A fanatic proclaimed himself king, the community of goods was introduced, and polygamy became obligatory. A fanatikusok egyike királynak kiáltotta ki magát, bevezették a vagyonközösséget és kötelezővé tették a poligámiát. By fighting back against attackers, the defenders seemed to show that Anabaptists were hypocrites in professing non-resistance. A védők a támadás ellen fölvették a harcot, és ezzel rámutattak az erőszakmentességet hirdető anabaptisták kétszínűségére. All Europe was aghast. Egész Európán rémület söpört végig. Although most of the Anabaptists of the region soon repudiated the militancy of Münster, the memory of the calamity was the greatest burden borne by the movement over the years to come. Noha a térség anabaptistáinak zöme elhatárolódott a münsteri harciasságtól, a katasztrófa emléke hosszú éveken át a mozgalom legnagyobb terhe lett. For as long as the Anabaptists think that they're not yet strong enough, wrote a Flemish Catholic in 1568, they will keep silent. But when they see their hour and opportunity, it will be too late to resist them. Egy flamand katolikus 1568-ban a következőket írta. Amíg az anabaptisták úgy vélik, hogy nem elég erősek, csendben maradnak. De amint látják, hogy ütött az órájuk, már túl késő nekik ellenállni. The movement appeared to be a terrifying political danger. A mozgalom rémítő politikai veszélynek tűnt. The combination of theological, social, economic and political factors branded Anabaptism as something to be suppressed. A teológiai, társadalmi, gazdasági és politikai tényezők kombinációja elnyomandónak bélyegezték meg az anabaptizmust. Persecution sprang up against the movement. Elindult a mozgalom üldözése. As early as 1526, the City Council of Zurich made rebaptism a crime punishable by death. A zürichi városi tanács már 1526-ban halálbüntetéssel sújtandó bűnnek minősítette az újrakeresztelést. 3 years later, the Diet of Speyer laid down that every Anabaptist and rebaptized person of either sex should be put to death by fire, sword, or some other way throughout the Holy Roman Empire. 3 évvel később a Speyeri országgyűlés úgy rendelkezett, hogy minden anabaptistát és újrakereszteltet, akár férfit, akár nőt, tűz, kard vagy más módszer általi halálbüntetéssel kell sújtani a római Szent Birodalom egész területén. Following Münster, attitudes toughened even more. Münstert követően ez az álláspont még keményebbé vált. Urbanus Regius, a Lutheran theologian, argued in 1536 that it was right to execute Anabaptists because heresy was a crime against God and not just against masters or rulers. Az evangélikus teológus Urbanus Regius 1536-ban közzétett érvelése szerint helyes az anabaptistákat kivégezni, mivel az eretnekség nem pusztán fejedelmek és uralkodók, hanem maga Isten elleni vétek. In general, however, the secular authorities were inclined to put Anabaptists to death only when treason was added to erroneous belief. A világi hatóságok azonban általában csak akkor hajlottak arra, hogy kivégezzék az anabaptistákat, ha a téves hitükhöz árulás is társult. Many preferred expulsions to executions. Sokan inkább a kiutasítást választották a halálbüntetés helyett. It was the resolutely Catholic Habsburg family that imposed the sternest policies of extermination, largely succeeding in their territories in Austria and the southern Netherlands. Az elszántan katolikus Habsburg család volt az, amelyik a szigorúbb büntetést, a kiírtást hajtatta végre, nagy részt sikerrel járva osztrák és dél-hollandiai birtokaikon. Whereas elsewhere executions were rare after 1560, in those lands they were carried on until the 1590s. Miközben máshol
1560 után már ritkaság számba mentek a kivégzések, ezekben az országokban az 1590-es évekig folytatódtak. The Anabaptists were hated during the 16th century. Tehát az anabaptistákat gyűlölték a 16. században. There were exceptions to this generalization. Persze az általános szabály alól voltak kivételek. The devotion and courage of the Anabaptists could hardly escape notice. Az anabaptisták elszántságát és bátorságát alig ha lehetett nem észrevenni. Wolfgang Capito, the reformer of Strasbourg, recognized that their zeal could not be insincere. A strasbourgi reformátor Wolfgang Capito elismerte, hogy buzgóságuk nem lehet színlelt. For what earthly advantage could they hope to win, he wrote in 1527, by enduring exile, torture and unspeakable punishment of the flesh. 1527-ben a következőket írta. Miféle evilági előny elnyerését remélhetnék azáltal, hogy eltűrik a száműzetést, kínzatásukat és a test kibeszélhetetlen szenvedését. In 1531, representatives of several South German cities met at Memmingen, resolving not to use force against the Anabaptists, and so to treat the imperial decree against them as a dead letter. 1531-ben több délnémet város képviselői hoztak egy határozatot gyűlésükön, mely szerint nem alkalmaznak erőszakot az anabaptistákkal szemben, és ezzel merő írott malasztként kezelik az ellenük szóló császári dekrétumot. Although the Münster episode hardened hearts towards the Anabaptists, subsequently attitudes tended to mellow. Noha a münsteri epizód megkeményítette az anabaptistákhoz való hozzáállást, a későbbiekben ez megenyhült. Menno Simons exerted a pacifying influence over the Anabaptists of the Netherlands. Menno Simons békítő befolyással volt a holland anabaptistákra. As his followers, now called Mennonites, showed that they could lead peaceful lives, toleration became more of a possibility, especially in the Netherlands. Mivel követői, akiket napjainkban mennonitáknak nevezünk, megmutatták, hogy tudnak békés életet élni, a tolerancia teret nyerhetett, kiváltképpen Hollandiában. The Reformed, the dominant ecclesiastical party in that country, unlike Lutherans and Catholics, were willing to hold disputations with the Anabaptists rather than condemning them outright. A Hollandia vezető egyháza a református, ellentétben a luteránusokkal és a katolikusokkal, kész volt hitvitákat tartani az anabaptistákkal, ahelyett, hogy helyből elítélte volna őket. William the Silent, the founder of the Dutch state, pronounced in 1577 that Anabaptists need not take oaths, could open shops, and were to be free of official harassment. A holland állam alapítója, a hallgatag névvel is illetett első Vilmos orániai herceg kihirdette, hogy az anabaptisták számára nem kötelező az eskütétel, boltokat nyithatnak, és a hatóságoknak nem szabad zaklatni őket. The way was open for further shifts of opinion. Az út megnyílt a vélemény további elmozdulása előtt. During the 17th and 18th centuries, there remained strong hostility towards Anabaptism in many quarters. A 17. és 18. században még sok helyen megmaradt az anabaptizmussal szembeni erőteljes ellenségesség. The horrors of Münster were remembered with, for example, 3 German plays about the catastrophe being published between 1777 and 1793. A münsteri rettenet emléke nem merült feledésbe. 1777 és 1793 között például 3 német színdarabot is írtak erről a katasztrófáról. After the restoration of the monarchy in England in 1660 in the wake of Oliver Cromwell's revolutionary Puritan Commonwealth, the perils of religious radicalism were highlighted in royalist propaganda by references to Münster. Miután a monarchiát helyreállították, az Oliver Cromwell vezette forradalmi puritán köztársaság után, a royalista propaganda Münsterre hivatkozva emelte ki a vallási radikalizmus veszélyes voltát. Anabaptists elsewhere were to be kept in their place.
Az anabaptistáknak máshol is meg kellett tanulniuk, hogy hol a helyük. In the canton of Bern, the strongest outpost of Swiss Anabaptism, there were periodic episodes of government repression, and even in the Netherlands, the Dutch Reformed Church sometimes demanded the enforcement of measures against the Mennonites. Bern kantonban, amely a svájci anabaptisták legerősebb állásának számított, időről időre elnyomást kellett elszenvedniük a hatóság részéről, és még Hollandiában is előfordult egyes esetekben, hogy a holland református egyház a mennoniták elleni lépések megtételét követelte. Louis XIV ordered the expulsion of the Anabaptists from France in 1712, and in 1724, King Frederick William I of Prussia did the same, exclaiming, "I cannot abide such useless worms that refuse to become soldiers." 14. Lajos 1712-ben az anabaptisták Franciaországból történő kiűzetését rendelte el, ugyanezt tette első Frigyes Vilmos porosz király is 1724-ben, ezzel a felkiáltással: ki nem állhatom az olyan haszontalan férgeket, akik nem hajlandók beállni katonának. The old worries about the subversive nature of Anabaptism and its disloyalty to the state persisted. Továbbra is fennálltak az anabaptistákkal kapcsolatos államellenességre és izgatásra vonatkozó aggályok. Skip a paragraph, please. Okay. The process of Anabaptists receiving more favourable treatment carried on, however, from the 18th century into the 19th and 20th centuries. Az anabaptisták pozitívabb megítélésére irányuló tendencia folytatódott a 19. és 20. században. There were, it is true, continuing reasons for hostility towards them. Persze igaz, hogy továbbra is maradtak okok az anabaptisták szembeni ellenségességre. The chief cause was the Anabaptist teaching of non-resistance. Ezek közül a legfőbb az erőszakmentességre vonatkozó tanításuk volt. In an age of nationalism, European states demanded participation in the armed forces. A nacionalizmus korában az európai országok megkövetelték a fegyveres erőkben való részvételt. The Mennonites of the Vistula Delta in Poland, which was under Prussian rule, suffered restrictions on the ownership of land because of their refusal to bear arms. Az akkor porosz uralom alatt levő lengyelországi Vistula deltában élő mennonitáknak földtulajdonlási korlátozásokat kellett elszenvedniük azért, mert nem voltak hajlandók fegyvert fogni. As Germany consolidated during the 19th century, the pressure on Mennonites to enter military service increased. A mennonitákra egyre nagyobb nyomás nehezedett Németországban az ország 19. századi konszolidációja során, hogy vegyenek részt a katonai szolgálatban. Whoever will not defend his homeland, announced a politician in 1867, should leave it. Egy politikus 1867-ben a következőt nyilatkozta: aki nem kész az országát megvédeni, annak el kell hagynia azt. There were similar demands to drop non-resistance from the Tsarist Russian state in the 1870s. Hasonló, az erőszakmentesség feladására irányuló követeléseket támasztottak az 1870-es évek cári Oroszországában is. These were the pressures that induced many Mennonites to emigrate to the New World. Az ilyenfajta nyomások indítottak aztán sok mennonitát arra, hogy kivándoroljon az új világba. There, during the American Civil War, Mennonites objecting to joining the army were allowed to hire substitutes or pay commutation fees, but that could cause acute resentment. Ott az amerikai polgárháború alatt a hadseregbe való bevonulást megtagadni kívánó mennoniták lehetőséget kaptak, hogy maguk helyett zsoldost küldjenek a hadseregbe, vagy bizonyos pénzösszeg megfizetésével váltsák ki magukat a katonai szolgálat alól, de ez súlyos neheztelést vonhatott maga után. Refusal to fight for one's country remained unpopular in the wars of the 20th century, when Mennonites were prominent among conscientious objectors, as high a proportion as 63% in Canada in 1944. A 20. századi háborúk során népszerűtlen dolog volt az, ha valaki nem volt hajlandó harcolni az országáért.
A 6 kötelezettség teljesítését lelkiismereti okból megtagadók között kiemelkedő volt a mennoniták aránya. Kanadában 1944-ben például elérte a 63%-ot. Predictably, the Nazi state was hostile to Mennonites, issuing a dire threat against them even before the outbreak of the Second World War. A náci állam borítékolható módon ellenséges volt a mennonitákkal szemben, már a második világháború kitörése előtt súlyos fenyegetést adott ki ellenük. And it was not only the political authorities that doubted the allegiance of Anabaptists to the national cause. Nem csupán a politikai vezetés vonta kétségbe az anabaptisták nemzetük ügye melletti elkötelezettségét. The Swiss author Gottfried Keller was bitterly hostile to them in his novel Ursula, 1877. Gottfried Keller, svájci író, keserűen ellenséges volt velük szemben az 1877-ben írt Ursula című novellájában. Keller, a fervent nationalist, portrayed the early Anabaptists as the hateful vermin of humanity because they brought division to the Swiss people. A buzgó nacionalista Keller a korai anabaptistákat az emberiség gyűlöletes férgeiként apostrofálta, mert megosztották a svájci népet. Anabaptists did not escape the censure of those whose primary allegiance was to the nation state. Az anabaptisták nem menekülhettek a megbélyegzéstől azok részéről, akiknek hűsége elsősorban a nemzetállam felé irányult. Skip next paragraph as well as the following. Okay. In the recent past, the Anabaptists have still been criticized. A közelmúltban is kritika illette az anabaptistákat. The leading British historian of Europe in the 16th century, Geoffrey Elton, wrote in 1963 that although pious and respectable sects may today look back upon it as an ancestor, the Anabaptism of the early Reformation was violent, empowering the resentful and leading to terror. Geoffrey Elton, a 16. századi Európa vezető brit történésze 1963-ban a következőket írta. Noha kegyes és tiszteletre méltó szekták napjainkban őseiként tekinthetnek rá, a korai reformáció anabaptizmusa erőszakos volt, hatalmat adott a sértődöttek kezébe és terrorhoz vezetett. Münster remained at the front of his mind. Gondolkodása homlokterében Münster maradt. But the bulk of the writings of the post-war period have been far more sympathetic. A háború utáni időszak írásainak zöme azonban sokkal megértőbb volt. A Swiss novel, Katharina Zimmermann's Die Fug, 1989 for instance, depicted the rustic Anabaptists of the canton of Bern in the later 17th century as epitomizing noble values under persistent oppression. A svájci Katharina Zimmermann 1989-ben írt Die Furge című novellája például úgy jellemzi a 17. század második felében Bern kantonban élő rusztikus anabaptistákat, mint akik nemes értékeket képviselnek állandó elnyomás alatt. It helped sway public opinion to hold a year of national commemoration of the Anabaptists in 2007. Ez olyan hatással volt a közvéleményre, hogy 2007-et az anabaptisták emlékévévé tették. In America, the Old Order Amish, who had parted from the Swiss Brethren in 1693 in order to preserve strict separation from the world, became a tourist attraction because of their continuing refusal to adopt bright clothes, the English language in worship, or even electricity. Amerikában a régi Amish rend, Old Order Amish, akik 1693-ban kiváltak a svájci testvérekből annak érdekében, hogy megőrizzék a világtól való szigorú elkülönülést, turista látványossággá vált, mert ők következetesen elutasítják a színes ruhák viselését, az istentiszteleteken az angol nyelv használatát, vagy magát az elektromos áramot is. The Hutterites, strong in Canada, were also respected, but for the opposite reason. Their ability to prosper in agriculture without compromising their traditional religious beliefs. A Kanadában szép számmal található hutteriták is köztiszteletnek örvendenek, de másokból.
Ők sikeresek a mezőgazdaságban, anélkül, hogy feladták volna hagyományos vallási meggyőződésüket. The theology of the Mennonite tradition also drew increasing appreciation. A mennonita hagyomány teológiáját is növekvő nagyrabecsülés öleli körül. John Howard Yoder, though subsequently shamed for misbehavior with women, proved extremely influential through his book The Politics of Jesus, 1972. John Howard Yoder, noha később a nőkkel kapcsolatos helytelen viselkedése miatt szégyenbe került, rendkívül befolyásossá vált az 1972-ben írt Jézus politikája című könyvével. His theological rationale for Christian pacifism swayed many to pursue reconciliation, restorative justice and international peace. A keresztény pacifizmus melletti racionális teológiai érvrendszere sokakat arra indított, hogy keressék a megbékélés, a helyreállító igazságtétel és a nemzetközi béke felé vezető utat. The rising salience of Anabaptist ideas led in 1992 to the creation in Britain of an Anabaptist network that permeated several other denominations. Az anabaptista elképzelések növekvő népszerűsége Nagy-Britanniában 1992-ben a több felekezeten átívelő anabaptista hálózat létrehozásához vezetett. The standing of the Anabaptists had changed so much for the better that in 2010 the Lutheran World Federation apologized to the Mennonite World Conference for the persecution inflicted by their ancestors in the past. Az anabaptisták megítélése oly mértékben javult, hogy 2010-ben a Lutheránus Világszövetség bocsánatot kért a Mennonita Világkonferenciától az elődeik általi múltbeli üldözésekért. The Anabaptist tradition enjoyed general admiration. Az anabaptista hagyomány általános csodálat tárgyává vált. During the 5 centuries of the Anabaptist existence, the reputation of their movement has been transformed. Az anabaptizmus fennállásának 5 évszázada során a mozgalom megítélése átalakult. In the 16th century there were powerful reasons, theological, social, economic and political, why the early adherents were feared and suppressed. A 16. században nyomós okai, teológiai, társadalmi, gazdasági és politikai voltak annak, hogy a korai anabaptistáktól féltek és elnyomták őket. Very few outsiders were prepared to speak up in favor of dangerous revolutionaries. Nagyon kevés kívülálló volt kész a veszélyes forradalmárok mellett állást foglalni. In the 17th and 18th centuries, memories of Münster sustained hostility to the movement, but the Anabaptists became more respectable because most of them became less exclusive socially and they were recognized as useful economically. A 17. és 18. században Münster emléke fenntartotta a mozgalommal szembeni ellenségességet, de az anabaptisták elfogadhatóbbá váltak azáltal, hogy legtöbbjük sokat feladott a társadalmi elzárkózottságukból, ugyanakkor a gazdaság számára való hasznosságukat egyre inkább felismerték. Political difficulties continued to arise, especially with the state, over their principle of non-resistance. A politikai problémák továbbra is jelentkeztek, főként az állammal, az anabaptisták erőmentességre vonatkozó elve kapcsán. That tension continued in the 19th and 20th centuries, leading to objections to Anabaptist citizenship that boosted the process of emigration to the New World. Ez a feszültség fennmaradt a 19. és 20. században is, ami az anabaptisták állampolgársága elleni kifogásokhoz, és emiatt az anabaptistáknak az új világban nagy számba történő kivándorlásához vezetett. Yet the Anabaptists were appreciated for their diligence, their adherence to traditional customs, and their reinforcement of the evangelical cause. Az anabaptistákat azonban ezzel együtt is értékelték szorgalmuk, a hagyományos szokásokhoz való ragaszkodásuk és az evangéliumi ügy általuk történő erősítése miatt. In the recent past, works of literature have helped to enhance the image of the Anabaptists. The resistance to modernity of their traditionalist branches has aroused curiosity, and their theology has attracted endorsement, especially in relation to peace. A
közelmúltban különböző irodalmi művek segítettek javítani az anabaptistákról alkotott képet, a hagyományőrző ágazataiknak a modernséggel szembeni ellenállása az emberek érdeklődését váltotta ki, teológiájuk elfogadásra lelt, különösen a béke vonatkozásában. Anabaptists are now recognized as pioneers of religious pluralism, the situation in which the Western churches find themselves in the 21st century. Az anabaptistákat napjainkban annak a vallási pluralizmusnak az úttörőinek tartják, amelyben a nyugati kereszténység találja magát a 21. században. In a post-Christendom situation, it is widely felt that all other Christians have much to learn from the witness of the Anabaptists down the years. A posztkeresztény környezetben az a széleskörű vélemény alakult ki, hogy a többi keresztény sokat tanulhat az anabaptisták hosszú éveket átölelő bizonyságtételéből. Thank you very much. Nagyon köszönöm.